Azért csinálom nektek, hogy legyen mit néznetek, persze. Sziasztok, kedves YouTube-osaim! Hogy vagytok ma? És a mai videónak a témája az az Amerikába való kijövetel. Nem mondom, hogy gyere vagy ne gyere. Én egyszerű tényeket fogok nektek elmondani. Ez volt most az egyes pont, az intro, azaz bevezetés. Úgy néz ki a hajam, mint egy állatnak. Úgyhogy most ettől tekintsetek el, a sapkát visszaveszem, hogy ne lógjon ki sehol a hajam. Na mindegy. Nem akarok nektek se igen, se nemet mondani. Azt szeretném, hogyha mindannyiótok magának feltenné a kérdést, hogy ez megéri-e. Úgyhogy kezdjük egy kis számolgatással. Hogyha kijöttök, ugye akkor itt fogtok élni, és az nem mérvadó, amit a legtöbb frissen kijött magyar csinál, az pedig az, hogy ő úgy számolnak, hogy fú, most keresek itt egy nap ennyi pénzt, és ez az ennyi pénz, az mondjuk Magyarországon az mennyi. Ezt úgy, ahogy van, dobjátok ki az ablakon, mert az, hogy itt keresel mondjuk egy nap, tegyük föl 100 dollárt, azt átszámított forintra, hogy fú, naponta 30 ezer valahány 100 forintot megkeresel. Tök jó hangzik, ugye? Akkor, hogyha ezt a pénzt mondjuk Magyarországon kell elköltsön. De mivel te itt élsz, ezért neked itt lesznek itteni kiadásaid, amik teljesen más áron mozognak, mint Magyarországon. Abba sem menjünk bele, de ó, most megint bocsánat, most szekciót ugrottam, mert a számítás az a harmadik menüpont lett volna, és a második menüpontnak meg azt írtam föl, hogy papírok. Hogy jössz ki ide? Ha úgy jössz ki ide, hogy egy mondjuk egy Magyarországon is meglévő amerikai cégnek dolgozol, és kijössz ő általuk, tehát megkapod a munkavízumot, és nem itteni minimálbért fogsz keresni, hanem mondjuk normális pénzt keresel, ami szerintem egy ilyen 25 dolláros órabér fölött, az már itt egy normális élhető pénznek számít. De ne felejtsük el, hogy a 25 dolláros órabéred után kőkeményen adót kell fizessél. Tehát ez megint egy olyan dolog, ami nem szabad kihagyni a számításból. Szóval, vízummal jössz ki, vagy papírok nélkül jössz ki? Most a vízumos dolgot, a munkavállalói vízumos dolgot, azt most lőjük is ki, mert igazából ez most nem arra épül ez a videó, viszont nektek is hasznos dolgokat fogok mondani az adózást illetően. Tehát ezt most letisztáztuk. Én igazából arról akarok beszélni, mint ahogy annó én is itt kint ragadtam, papírok nélkül. Tegyük tisztába a dolgokat. Hogyha nincsenek papírjaid, akkor amit keresel pénzt, azt te megkapod kézbe, zsebbe, csekken, készpénzbe, tök mindegy, hogy hogy, de abból a pénzből neked nem kell adót fizessél. Amit kapsz, az megmarad neked, senki nem tudja, hogy ez megtörtént. Vagy tudják, de Kaliforniába szemet hunynak. Most már, hogy itt van a Trump, nem annyira cinkes, necces. Ebbe sem menjünk bele, ne politizálgassunk. Most akkor eljutottunk a Számolgassunk című kategóriámba. Kezdjük is ott, hogy albérlet. Fizetsz albérletet, mert valahol laknod kell. Erre van két opciód. Az egyik, hogy kibérelsz mondjuk valakinél egy szobát. Megismerkedsz magyarokkal, vagy amerikaiakkal, megint nevesszünk el a apró betűkbe. Ki fogsz bérelni egy szobát? Jelen álláspont szerint egy szobának a kibérlése, hát az olyan havi 1000 dollár körül van. Ezen felül, hogy most kérnek-e tőled még rezsit vagy nem, ez megint megállapodásnak a kérdése. Bele kell leszálljál az internetbe. De tudjátok mit, csak beszéljünk 1000 dollárról havonta, bérelsz egy szobát. És ki tudja, hogy hány emberrel fogsz egyházba lakni, reggelente várnod kell a WC-re, hogy bejussál, vagy este, vagy amikor akarod, és nincs rá lehetőség, mert valaki használja. Ha ez az opció neked nem fekszik, akkor marad az, hogy kibérelsz mondjuk egy lakást. Itt megint beakadunk egy kis probléma, amiben nincsenek papírjaid, tehát senki nem fog neked kiadni egy lakást, nincsen credit score-od, de majd erről is beszélünk, mert ez a credit score, ez a világon sehol máshol nincsen. Itt van. Kanadában is van. Tegyük föl, ki tudod bérelni azt a lakást, ami egy garzon lesz, egy lyuk konkrétan. Azok mostani árviszonylatban úgy indulnak, hogy
havi 1400 dollár körül. Plusz ehhez hozzájön a rezsi, ami, legyünk minimalisták, 200 dollár havonta. Akkor még nincsen interneted, egy átlagos csomag a Spectrumnál, Spectrum nevezetű szolgáltató, az 60 dollárba kerül. Kell egy mobiltelefon, arra is csak szintén egy 60 dollárt számoltam fel a legalapabb csomagra, tehát abban semmi extra nincsen. Aztán van nekünk egy olyan felsorolásunk itt, egy pontunk, hogy élelmiszer, kaja. Ha azt csinálod, mint amit legtöbbször én csinálok, hogy megállok és valamit eszek napközben, akkor ez a számítás, ez most nem ide, ez itt most nem helytálló, mert én csak a tisztánlátás kedvéért, én csak annyit írtam föl, hogy mondjuk napi 15 dollár. Szerintem ez elég kevés, de hogy ne vegyem el senkinek a kedvét, mondjuk te mondjuk főzöl magadnak, csinálsz magadnak párizsi szendvicset, vagy csinálod a kajádat magadnak, és tegyük föl, megúszod napi 15 dollárból, ez 30-al beszorozva, ez 450. Tehát eddig tartunk ott, hogy mondjuk bérelsz egy szobát, az 1000. Kaja 450, az 1450. Internet meg a mobiltelefon, az még 120 dollár. Tehát még 1450 meg 120. 1570 dollárnál tartunk eddig, lakhatás, kaja, telefon, internet. Ahhoz, hogy te itt megéljél, ahhoz kelleni fog neked egy autó. Mennyi pénzért veszel autót, megint tőled függ, a lehetőségektől függnek, hogy milyen autót találsz. Az olcsó az soha se olcsó, az olcsó az mindig többbe fog neked kerülni, mint a drága végül is. Tehát itt mondjuk egy, azt mondom, hogy 5000 dollárért se biztos, hogy egy nagyon jó kocsit fogsz kapni, de mondjuk 5000-ért azért nagyon nagy meglepetések nem fognak érni. Bár az is lehet, hogy igen, mert általában az emberek azért adnak el egy autót, mert tudják, hogy valami nem kóser vele. Tehát most az autónak az áráról szintén ne beszélgessünk, mert megveszed, utána megvan, szenvedsz vele egy kicsit. Az autónak vannak vele járó költségei, az egyik az a benzin. Magyarországi viszonylatokhoz képest olcsó itt a benzin, jelenleg 3,5 dollárba kerül egy gallon, ez egy ilyen átlag ár. Én napi 30 mérfölddel számoltam, hogy mondjuk naponta 30 mérföldet bele fogsz tenni abba az autóba, csak hogy eljárjál dolgozni mondjuk. Ami szűkösen, de mondjuk legyen napi 30 mérföld. Az 6 nappal az 180 mérföld. Tehát úgy körülbelül 2 hét alatt egy tank benzint el fogsz égetni. Ami egy hónap alatt úgy közel lesz a 2 tankhoz. A 2 tank benzin az úgy körülbelül 60 és 80 dollár között ingázik, attól függ, hogy mekkora a kocsidnak a benzintankja, és ezeket a számokat én egy normális, jó fogyasztású kocsival számoltam. Tehát ide te kijössz, és mondjuk úristen, V8 mindenhol, nekem kell egy V8, akkor ezeket megint húzzad le a klotyóba, mert egy V8-as kocsival beleestem ebbe a hibába én is. Ami nem hiba, hatalmas jó élményt adott. Nem mondom, hogy frissen voltam ki, nem, mert kint voltam egy 2,5-3 éve, amikor vettem egy rendőrautót magamnak, mert imádtam azokat a Crown Victoriákat, és úgy voltam, hogy na, nekem kell egy olyan. Akkor nekem ilyen távmunkám volt, tehát elmentünk valahova, ahol dolgoztunk, ott laktunk a munkahelyen, tehát igazából nem kellett naponta nekem munkába járjak vele. Na, amikor ez megváltozott, akkor adtam el az autót, mert akkor jöttem rá, hogy wow! Most az, hogy néha beleülsz, brünnöksz vele, hú de jó, nem számít a fogyasztás olcsó a benzin, de amikor te neked minden áldott nap mondjuk 30 mérföldet le kell tekerjél vele, hidd el, számítani fog neked a benzin, mert olyan rendőrautó 14 mérföldet ad egy galon benzinbe. Ami annyit jelent, hogy napi 30 mérföld, az már neked naponta akkor 2 galon benzin lesz, ha nem több. Tehát, hogy lehet akkor számokat egy kicsit följebb stromfolni. Na mindegy, benzint befejeztük. Az autóhoz van még egy másik velejáró költség, az a biztosítás, itt insurance-nak hívják. Ha nincsenek papírjaid, nincsen itteni jogosítványod, akkor örülj, hogy kapsz biztosítást, de vannak cégek, akik adnak. Ezek körülbelül ilyen 100-tól 150 dollárig havonta terjed. Biztosításról is annyit, mert többet nem érdemel az egész. A pénzlehúzás, amikor kéne valami, akkor ők soha nem adnak, amúgy meg mindig elvesznek. Ezek mellett egy nagyon fontos tényező még, ez az autónak a javítása. Itt, itt két opciót írtam föl. Az első az a opció, hogy magadnak szereled az autót, ha van ilyen szerencsés, vagy értesz hozzájuk, és magadnak a dolgokat megcsinálod,
akkor csak az alkatrészekért kell fizessél, amerikai autónál minden szaré húgyé van, de nem ajánlom nektek, tehát Isten óvjon titeket, inkább venni kell egy Toyotát, egy Hondát, kicsi drágább hozzá az alkatrész, viszont nem megy tönkre. Az én kocsim az kivétel. Na, a B pont a javításoknál az az, hogy elviszed az autódat szerelőhöz. Most kapaszkodjatok meg, hogyha... Kapaszkodjatok meg. Itt a szerelők óránként $100 szoktak átlagban elkérni, ami most már lehet, hogy 110-120 is. És... Ez nem úgy működik, hogy most méri órával, hogy mennyi idő alatt csinálja meg a mutatványt, hanem ez úgy működik, hogy kinyitja az autónak a szerelési kézikönyvét, amiben le van írva, hogy amit tudok nektek fölhozni. Volt egy Ford Taurusom, és egyszer csak az összes hűtővíz úgy kifogyt belőle, hogy 30 másodperc alatt. Érdekes volt a szituáció, mert pont fönn dolgoztunk San Franciscóba, megérkeztünk, megnéztük, hogy hol van az első közeli mosoda, elmentünk, autó leállít a parkolóba, elkezdünk sétálni be a mosoda felé, körülnézzünk, hogy mi a szituációban, és csak hallottam, hogy van fortyog, bugyog, visszanézek hátra, és azt láttam, hogy az egész autó egy nagy ködbe úszott, alatta megömlik a víz. Csak úgy, mondom, faszam, mondom, ide értünk, nem vagyunk messze a munkahelyünktől, ahol laktunk, és ez egy hotel volt. És hát ott voltam, hogy fölérkeztünk ide, angolul akkor még nem beszéltem, pénzbe se dúskáltam, nem mintha most dúskálnék, ez megint egy másik videó lesz, hogy papírokkal vagy nem papírokkal. Tehát ott voltam, hogy az autóm az vissza tudok még vele menni a hotelhoz, nem volt messze 5 percre, hogy ne henger fejezzem szénné szerencsétlen. És másnap el lett vívva az autó egy indiai szerelőbrigádhoz, azokat láttam ott a sarkon, beálltam, megnézte, azt mondja, a vezérmű láncnak a deknie, takarófémnek a tömítése van kimenve. Én meg, mint okos pók, mondtam neki, mondom, jó, ne szórakozzál velem, mondom, a vezérmű láncnak az a deknijénél, mondom, hogy miköze van a víznek. És akkor megmutogatta nekem a telefonján a faszika, hogy abba az autóba, Ford Taurus, legrosszabb autó, legrosszabb. Kényelmes, úgy néz ki, mint egy UFO. Mondjuk nekem olyan sok bajom nem volt ezen kívül vele, pedig már nagyon sok mérföld volt benne. Na mindegy. Az volt, nem akart átverni, tényleg ott úgy csinálták meg ezek a hülyék azt az autót, hogy a vezérműláncnak a deknéjébe keresztül megy a víz, a vízjárat. Ott megy keresztül, ne kérdezzétek, hogy miért, mert doesn't make any sense, ahogy itt mondja az amerikai, hogy értelmetlen. Na már most, erre a kis könyv 9,5 órát írt. De bácsi nekem felszámolt $100 órabérrel, $950. Tehát a javítás egy autónak horribilis. Horribilis. Legyen szóval. Na szóval, a javítást is most lezárhatjuk. Szerintem gondolom értitek, amit mondok. Egy autóval van nagyon sok kiadás. Aztán kicsit ugorjunk mondjuk a fizetésekhez, a keresetekhez. Jelenleg Kaliforniában a minimálbér az $12.25. Ami azt jelenti, hogy dolgozol 8 órát, $98 fogsz keresni. Kerekítsünk csak föl 100-ra. Hogyha fű alatt dolgozol, találsz munkát, minden összeálltak a csillagok, szerencséd van, akkor ezt a 100-ast zsebre rakhatod. Viszont nem megyek bele az emocionális részébe, mivel jár az, az embernek nincsenek papírjai, röviden, tömören nem tudod elhagyni az országot, vagyis el tudod hagyni, de soha nem fogsz tudni visszajönni. 2. Rettegned kell, nem kell rettegned. Én soha nem rettegtem, én úgy voltam vele, hogy fehérként bele tudok olvadni. Na már most ez változott. Tehát most... Na mindegy, az a lényeg, ha rád néz valaki, akkor most lehetnék amerikai is ezzel az erővel. Addig, amíg nem szólalok meg angolul, nem hallják az akcentusomat, semmi baj. Az megint egy kérdés, amikor bármikor papírokat kell villancsá, mondjuk egy balesetbe kerülsz, vagy tök mindegy papírokat kell villancsá, akkor már azonnal kiderül a turpisság. Ez egy ilyen off-topic, nem tartozik a témához. Egyszer volt, hogy mentünk a kedves munkatársaimmal egy szintén egy munkára. Kis busz, voltunk benne 7-en, 8-an, és az autópályán észrevettük, hogy ott megy a szélső sávba egy border patrol, az azt jelenti, hogy a vámosok határ
határőrségnek az autója. Szólt a zene hangosan, le volt halkítva, le volt tekerve az ablak, nyár volt, dugó volt az autópályán, araszolgatás, üvöltött a zene, és a sofőr azt fogta és letekerte a zenét. És pont az AC/DC szólt. És véletlenül pont a fejemen volt egy fejkendő, egy amerikai zászlós fejkendő. És mondtam neki, mondom, ide figyelj, mondom, ne parázzatok, zenét visszatekertem csutkára, és pont akkor gurultunk be a vámosok kocsia mellé. Én nekem meg az amerikai zászlós fejkendő a fejemen volt, elnéztem jobbra, és ennyit csináltam. A vámos csávó az rám nézett, és ő is ezt csinált. Ezek a kocsiba után, amikor elmentünk onnan mellőlük, ezek engem, ahogy elértek engem, ezek szétvertek. Azt mondta, hogy hülye vagy, hát miattad bukunk, mondom, tud, mondom, nem fogunk lebukni. Amerikában vagyunk, mondom, nézzél rám, nézzetek magatokra, itt a fejkendő, szól az AC/DC, mi baj lehet? Na mindegy, ez egy off-topic volt, egy hatalmas szituáció volt. Na, visszatérve a 12 dolláros órabérre, 12-25. Tehát, hogyha papírok nélkül dolgozol, akkor zsebre vágod a lóvét, örülsz magadnak. Ha nem papírok nélkül dolgozol, tehát vannak papírjaid, akkor itt úgy működik az adózás, hogy van országos, azaz federál adó, és van state, azaz állami adó. Ne menjünk bele, itt is a neten meg tudjátok pontosan nézni, úgy hívják, hogy tax, T-A-X, tax bracket, bracket. Ezek az adósávok, hogy hogy helyezkednek el. Szerintem sarkítsuk az egészet le odáig, hogy 30%-ot le fognak tőled vonni, úgy mind a kettő együtt. Ha több pénzt keresel, akkor többet vonnak le, ha kevesebbet keresel, akkor meg még ebből se tudsz megélni, akkor nem tudom, hogy mi újság. Majd erről is beszélek, mert annak is van egy megoldása. Aki rátok nem vonatkozik, amerikaiakra se vonatkozik, négy nációra vonatkozik. Kínaiak, indiaiak, latinok, hispánok, meg a feketék. Ezt úgy hívják, hogy tax credit, tehát adó visszatérítés. Ami úgy működik, ez legyen egy másik videó, ezt most nem akarom ide belehozni. Gyerekekről lenne szó, meg ilyenekről, most nem akarom elrontani a kedvemet. Most fizettem be az adómat. Minimál bér mínusz 30% adó, tehát akkor a 100 dollárod lejön 70 dollárra. Dolgozol mondjuk 6 napot. Az annyit tesz, hogy egy hónapban hazaviszel tisztán 1680 dollár. Nem volt még olyan rég, amikor számolgattunk bérleti díj, autó, kaja, telefon, internet, rezsi. Tehát gondolom nektek is feltűnik az, hogy ez az összeg, ez mondhatni, hogy nem elég. Sőt, egyáltalán nem elég. Sőt, kevés. Úgyhogy ezek fényében mindenki vonja le a következtetést. Tudom, most megkérdezik, hogy te mit csinálsz itt? Ez megint egy másik sztori. 9. éve vagyok itt. Nagyon sokat dolgoztam, szenvedtem azért, hogy sínre kerüljek. És tudjátok, az az érzés, amikor azt hiszed, hogy sinem vagy. Mert annyi a világnak az összes dákóját bevetted konkrétan, nem szó szerint, csak úgy. És akkor szembesülsz ezekkel a dolgokkal, amiket én itt most összeírtam. Na gyerekek, az egy szarérzés. Az egy szarérzés. Ezek mellett meg azt látod, hogy itt jönnek a határon átmászó emberkék, na akkor menjünk csak bele. Politikailag korrekt legyek? Nem leszek, nem vagyok az. A valóságot mondom el nektek mindenféle, nem viszem bele az én véleményemet, ez csak a freaking szintiszta valóság. Ha itt vagy papírok nélkül, és abba a négy kategóriába tartozol, hispán, indiai, kínai, fekete, van egy gyereked. Az egy gyerek után neked jár 2000 dollár évi adóvisszaigénylés. Ami azt jelenti, hogyha az év végén neked mondjuk azt mondjuk, hogy be kell fizessél még 800 dollár adót, és van egy gyereked, akkor abból a 2000 dollárból levonják a 800-at, tehát te már nem tartozol nekik pénze. És a maradékot neked vissza kéne, hogy kapjad. De ha nem vagy benne ebben a négyben, nem kapod vissza. Ha benne vagy a négyben, akkor visszakapod készpénzbe az államtól a 2000-800, azaz 1200 dollár.
és beszélgettünk egy gyerekről. Az átlag mexikóinak van 5, de lehet, hogy 6. Van, akinek több. Számoljunk csak 5-tel, ne legyünk túl, ne túlozzunk. 5. Az egy évben 10 rugó. Ez csak az adóvisszatérítés. Még egyszer mondom, ez csak amit az év végén az adózásodkor az állambácsi neked visszaad. De csak ennek a 4 kategóriának. Te mint fehér amerikai, vagy európai, te dolgozhatsz, barát. Te dolgozhatsz. Ezek mellett gyerekenként körülbelül havi $350 kapnak a Kalifornia államtól. Más államban lehet, hogy nem 350-et, csak 250-et kapnak. De tudjátok mit? Kapjanak csak 200-at. Csak előlegezzük meg nekik a 200-at havonta, gyerekenként. Az 5 gyereknél az már egy 1000-es. Ha több gyereked van, mint 3, akkor a lakásodat is fizetik. Ezért azt szokták csinálni a kedves déli szomszédaink. Ide jön papírok nélkül, átmászik, Esmeraldát jó, megcsinálja egy pár szó, kirakja az 5 pakót, nem házasodnak soha össze. Mert ha papíron te, mint a férfi, eltaltasz 2-t, Esmeralda eltalt 3-at, te is megkapod a lakhatási támogatást, meg Esmeralda is megkapja a lakhatási támogatást. Hát nem tudom, hogy érzitek-e, amit akarok nektek mondani, hogy igazából ők munkanélkül szerintem dupla annyit keresnek, mint én, vagy bármelyik amerikai, aki a belét kidolgozza az építőiparba, akárhol, tök mindegy, szétadóztatnak téged. Esmeraldáék, azok annyi lóvét zsebelnek be, hogy csodálom, hogy nem szakadt még le ez a gyönyörű szép kék ég itt. Ez Amerika, gyerekek. Manapság. Igen. És akkor ők beszélnek itt rasszizmusról. Benne van az adótörvényben, hogy a fehér amerikai nem kapja vissza a pénzt. És akkor mi, ők a rasszisták? Mi? Én? A dolgozó emberek? Szerintetek miért választották meg Trumpot? Az embereknek a tökük tele van ezzel az egésszel. Hogy így nappallát dolgozol, levesznek a fizetésedből 30%-ot, és az adókreditet se kapod vissza. Mert nem tartozol ebben a 4 csoportban. Hát ezt, csak hogy finom legyek és nőies. És nem tudok indulatok nélkül erről beszélni, nem tudom, ezt megértitek-e? Hát... mi folyik itt Gyöngyösön? Mi? Hát donga lába van a kisfiamnak, bárcsak lenne. Kisfiam, nem donga lába. Na jó van, elég volt ennyi, már ez is sok volt. Köszönöm, hogy végighallgattátok a show műsort, ami, még egyszer mondom, tényekre alapszik, meg lehet nézni, föl lehet menni az interneten, keresni kiadó szobát Los Angelesbe, kiadó Garzont stúdiónak hívják, tehát ha bárki keresi, akkor írjátok be Studio for Rent Los Angeles. És persze ne Inglewoodba meg Comptonba nézelődjetek a gettóba, mert ott, tehát hogy nem éled meg az első fizetést, amit hetente adnak. Ja. Ezek a tények, ez a tényállás, nem tudom, hova kell nézni, ide vagy a kamerába, nem tudom, furcsa kamerába nézni mindig. Na jó van, sziasztok, köszönöm, hogy ezt végignéztétek.